Csapatépítő programmal vette kezdetét a Mátyás Corvinus Kollégium középiskolás programja Szekszárdon. A fél év első klub délutánjára Győri Zoltán társasjáték tervezőt hívták meg, hogy összekovácsolja a fiatalokat. Játékmesterként vagyok jelen, és az a célom, hogy olyan játékokat hozzak a fiataloknak, ami segít őket közelebb kerülni egymáshoz. Ezek nagyon laza, kötetlen társasjátékok, melyek vagy nem rendelkeznek győzelmi kondícióban, nem nyer senki, hanem az öröm kedvéért játszunk egymással, vagy kifejezetten segítő, békés jellegű, békés természetű, egymást közelítő játékok. Szerintem egy meglepetés a résztvevőknek az, hogy pontosan mi fog történni. Kooperatív játékokat hoztam egy egymásra hangolódó Mind című játékot, hoztam egy Csak egy című kitalálós Activityhez hasonló játékot, illetve hoztam egy fantasztikus Top 10 című játékot, amely nagyon szépen osztható, kis csoportos munkára bírja a játékosokat, és fantasztikus látni, hogy a játék mindenkié, tehát nem korcsoportra targetált, nem korcsoportnak van tulajdonképpen ez a játék, hanem egészen 8 éves kortól a felnőttekig bárkit célzunk ezzel. Nekem nagyon fontos arszpolitikám és hitvallásom, hogy a társasjáték mindenkié. Csodálatos, amikor egy társasjáték egyaránt szórakozás nyújt a 14-15 évesnek, meg esetleg a nagymamának, nagyszülőknek. Tehát gyakran egy transzgenerációs program az, hogy leülünk együtt társasjátékozni. Rabasz leszek, és lehet, hogy nehézkedés, legyetek kíméletlenül őszinték, nyilván nem tudom ellenőrizni a választatokat. Mennyire zavar, hogyha egy játékban veszik? A társasjáték szó hallatán többen a hagyományos, klasszikus darabokra gondolnak. Ezzel szemben a modernebb típusok már sokkal könnyedebbek, rövidebbek és egyszerűbbek. Sokaknak félelme lehet, hogy én biztos nem fogom tudni, én pont ezért vagyok itt játékmesterként, hogy segítsem ezt a bizonyos átállást és ezt a belépési küszöböt csökkentsem, ezek amúgy is nagyon könnyed játékok. A modern társasjátékos szakma erre figyel, hogy a családi játék az nagyon ritkán hosszabb fél órán áll. Tehát inkább egy játékkal játszunk többször, mint sem, hogy egész este egyetlen játékkal kell játszani, illetve ezek nagyon jutalmazó típusú, könnyen elkezdhető társasjátékok. Egy-két szabállyal játszunk, és fantasztikus, amikor valakiben van ilyen távolságtartása, nem játszom, és látja, hogy nagyon jól érzik magukat a résztvevők, és úgy szívesen belép, úgy önszántából csatlakozik ehhez a játékos élményhez. Úgyhogy a résztvevők is azt fogják tapasztalni, hogy ez annyira egyszerű, és azon kapják magukat, hogy már is jól érzem magam. Bemutatnám veled a következő gyakorlatot, hogyha nincs ellenete. Autó vagy repülő? Autó. Ennyire egyszerű gyakorlat. Ez a szakmám egyik legnagyobb csodája, hogy gondolná az ember, hogy digitális korban erre az analóg, nem informatikai csatlakozása nincs igény. Alapból van. Pláne a pandémia után, tehát egy pici apróság, hogy 2020 márciusában megérkezett a pandémia, lezárás, és megnőtt a játékos kedv. Nagyon sokan elzárva egymástól igényük lett a nem komputer csatlakozáshoz, nem úgy, hogy egy képernyőkét odalán nézzük egymást, hanem hogy üljünk egymással szembe, és az élményem legyen az, hogy veled játszom. Nem egy játékkal, a játékos csak egy eszköz ahhoz, hogy közelebb kerüljek hozzád. Nagyon sok kompetenciát fejlesztett, tehát hogy részletesen tudunk menni az adott játék, az most személyes, szociális vagy kognitív fejlesztő területtel rendelkezik, de a legnagyobb ajándéka, ami versenyképessé teszi a digitális játékok mellett, ez az analóg csatlakozás. Az élményem az, hogy a játékos társammal játszom, és a játék egy puszta eszköz, hogy közelebb kerüljek a másikhoz, vagy esetleg saját magamhoz. Én gyermekkoromban nagyon sokat játszottam, aztán a főiskola során más érdekelt lányok, tehát az adott szakma, és a feleségemmel fedeztük fel közösen, lett közös hobbink az, hogy elmentünk különféle fesztiválokra, és volt játszósátor, és nagyon sok proaktív ember munkája az, hogy mi rátaláltunk modern társasjátékok, és felfedeztük, hogy ez fantasztikus, ennek mindenkiről hallani kell, és ez hívta életre, amit játszunk vlogot, hogy mondjuk el mindenkinek, hogy létezik modern társasjáték, ez nagyon könnyű csatlakozni, csodálatos műfaj, gyertek, játszunk!